Sziasztok! Itt Klau, folytatjuk a Hogwarts Legacy-t, végre, itt vagyunk. Ugye előző részben sikerült végre megcsinálnunk a második próbánkat, aminek nagyon örültem, hogy ment, sőt, szinte mondhatnánk, hogy simán ment, úgyhogy nagyon jó volt. Túl vagyunk a második próbánkon. Előtte Natinak segítettünk, így, és a végén megmentettük a hipogrifeket, ugye ők már itt vannak bent nálam a szükségszobájába. Sebastiannal is voltunk, ugyebár ellátogattunk a családjához, ahol segítettünk neki a nyomozásban. Viszont én ugye itt streamen kívül játszottam, és mellékküldetésben volt végül is a folytatás, még egy pár dolog így Sebastiannal, és találkoztunk ugye a barátjával, aki márdekáros, sőt az utódja a Márdekár Malazárnak. Megtaláltuk a titkos szobáját, és képzeljétek el, nagyon bánom, hogy ezt nem így veletek csináltam meg, de nem tudtam, hogy ez ilyen izgalmas lesz, mivel mellékküldetés volt. Úgy tudtunk bejutni a szobába, hogy az egyikünknek kellett használni Crucius átkot. És ugye Sebastian mondta, hogy ő tudja ezt a varázslatot, és eldönthettem, hogy megtanulom tőle, és én hajtom végre rajta a Crucius átkot, vagy pedig ő rajtam. És én úgy voltam vele, hogy nem nagyon szeretnék itt sötét varázslatokat tanulni, úgyhogy mondtam neki, hogy ő hajtsa végre rajtam, és végül is bejutottunk a szobába, és találtunk egy könyvet, Mardekár Malazárnak a könyvét, és abban próbálja megtalálni a testvérének az ellenszert. Úgyhogy itt ez a rész, ez itt tart. Amúgy pedig próbáltam a mellékküldetésben, tudjátok, van a gondnoknak, hogy gyűjtsük össze azt a holdat. Hát körbejártam egy csomó helyet, találtam is jó párat, de nagyon nehezen akarja számolni sokszor. 9-et már meg is találtam, aztán most meg már kiírta, hogy 13 kell neki, abból meg van 3, de még nem tanította meg nekünk a második és harmadik Alohomorát, úgyhogy nem tudom, hogy fogjuk megtalálni az összeset. Na, úgyhogy menjetek, merre vagyok arccal? Arra. Akkor folytassuk is a játékot. Csak ne ezt nyom meg. Hanem az X-et, ugyebár. Oké. Ki fogjuk jelölni a fő küldetésünket, és akkor elindulunk arra. Ó, ne haragudjatok, tudom, hülyét csinálok belőletek, de egy fontos információt elhagytam, amit nagyon meg akartam mutatni. Az egyik mellékküldetésben ugye bent voltunk a tiltott rengetegbe, és nem tudom, hogy oda vezető úton, vagy már visszafele, nem emlékszem, de egy gyönyörűségen akadt meg a szemem, és úgy voltam vele, hogy mindenféleképpen meg akarom menteni, és sikerült is befognom. Remélem nem nagyon kószált el a drágaságom. Itt van, nézzétek meg. Nézzétek meg, egy egyszarvú. Várjatok, közelebb hozom, jó, hogy... Jó, na mindegy, akkor te egyé. Ne menjél messzire, hogy simizzelek már meg, hogy meg tudjalak mutatni. Várjatok, mert amíg ő eszik, addig nem tudok. Na. Ja, nem ő már. Itt van, mindegy, így meg tudjuk nézni. Oda nézzetek, milyen gyönyörűséges. Egy egyszarút találtam. Szerintem gyönyörű szép. Jó, igaz, hogy kaptál enni, de most már adok neked is még egyszer enni. Hát úgyhogy ez egy nagy büszkeség, szerintem. Olyan gyönyörű volt, mondom, ez valami lóformájú állat, hát mondom, ezt muszáj megnéznem, és egy egyszarú volt. És ugye ez egy nagyon ritka állat, úgyhogy nagyon büszke voltam, hogy sikerült befogni. Na, most már tényleg menjünk a feladatunkra, de ezt a kis gyönyörűséget mindenféleképpen meg akartam nektek mutatni. Na, akkor menjünk a küldetésünkre. Ugye ez a fő küldetésünk, hogy találkozzunk vele. Na jó,
Nagyon messzire kell mennünk. Szuper. Akkor mindenféleképpen utazni fogunk, akkor mindenféleképpen menjünk ki. Addig, ameddig tudunk. Hol van? Aha. Itt van. Amúgy ezekben a házakban itt írja, csak mutatom, hogyha valakit érdekel, hogy ez az a szemfilás szobor, ugye az, amit annak a csávónak össze kell gyűjteni, és ugye itt írja, hogy 0/1. Ebbe a házba csak azért nem szedtem ki, mert oda 2-es szintű valami kell. Ide. Azért jelöltem ki, hogy ki tudjam jelölni az utazást, a gyors utazást. Úgyhogy nem tudom, hogy fogjuk megkapni azt a második és harmadikos alomórát, mert a suliban már nem tudjátok elképzelni, hogy én milyen sokat gyalogoltam be minden tanterembe, amit csak találtam, sőt, még ott is voltam, ahol nem is voltam még sohasem. Olyan szobákat is bejártam, és nagyon nehezen találtam meg azt is, amit megtaláltam, és mondom, a számolás része pedig nem igazán jó, mert nem mindegyiket írja jóvá egyből. Úgyhogy azt találtam célszerűnek, hogy mindig oda kell menni ehhez a csávóhoz ilyenkor, és le kell adni neki azokat, amik nálad vannak, mert máskülönben nem számolja rendesen. Na, itt is vagyunk. Amúgy feloldottam a negyedik részünket is, ahova tudunk majd küldeni ilyen varázslatokat. Beszéljünk vele. Highwing's fine. I'm keeping an eye on her. She's safe, Poppy, I promise. Good. Ja, itt mondjuk ugye szélszárny, az biztonságban van. You said you had news about the poachers, and that some of it had to do with me. It did. I overheard them talking in the Hogshead, and did you know that they have orders from Victor Rookwood to capture you on sight? Hát igen, erről tudunk, hogy nagyon keres minket. Rookwood and Harlow coming for you in the Three Broomsticks after the troll attack? It does, somewhat. But at the moment, I'm more concerned about what else you heard the poachers are up to. Fair enough. But I hope you'll let me know if I can be of help, especially after what you did for Highwing. Ó, nagyon Does the name szívesen. Hauntowl Hall mean anything to you? I'm afraid not. Why? What is it? The poacher's best kept secret, apparently. The name came up twice, but they never went into detail. I also overheard one of them bragging about all the gold they're making, at the expense of innocent creatures, undoubtedly. The poachers spoke of this area, and I thought if we searched around a bit, it might give us clues as to what they're doing. If you ever meet my gran, this trip never happened. Not to worry, Poppy. If I ever meet your gran, I shall not speak a word of this. I normally tell her everything. She might be my best friend after Highwing, but she knows how I feel about the poachers. I think she worries I'll do something ill-advised. Whatever gave her that Szerintem idea? ettől minden szülő és nagyszülő fél. Na, This way. akkor kövessük Poppit. Ja, mondom, mi az, de hogy kentaur. Tread carefully. Hát engem még egy An kentaur se entire castle bántott. to roam, yet you choose to wander here. Please, we don't want any trouble. We're simply passing through. Do you take us for fools? That we do not notice more and more of your kind around here, in league with the poachers? We aren't involved with them. If anything, we want to see them stopped. I hope for your sake that is true. Our kind is swiftly losing patience with the poachers and those they work with. Ne aggódj, nem fogsz te minket bántani, én már több társad mellett elhaladtam. Egyszer se bántottál. He was certainly a charmer. That could have gone worse. Centaurs aren't exactly fans of wizard kind, and the poachers aren't helping matters. But why would he think that we had anything to do with poachers? Közben én így gyűjtögetek egy kicsit, amikor így I'm not sure why. találunk Perhaps valamit. that's why the centaurs are suspicious.
Azt a... Szegény állat. Ó, That's the rohadjál third meg. time I've seen a dugbog behave that violently. It seems that a lot of beasts have been more aggressive than usual lately. I've noticed that too. It's almost like there's something in the water. Na, ez valami bázis? This Vagy mi ez? is odd. What is it? Not entirely sure, but look around. If the It's me. poachers were here, perhaps we can find out why. Revelio. Hát világítani nem világít. Viszont ott sok minden világít. Itt van egy állat bezárva. Ó, várjatok, hagyd szedjem meg ki azt a házikót, mert idegesít, hogy állandóan bedobja Lilának. Ne. Így. Oké. Na. Why wouldn't they take their cages with them when they left? Jó, hogy nincs is benne állat, jó. Revelio. Jó, itt van valami. Pelts. Ez állat Poor szőrme. beasts. Ó, meg vannak nyúzva az állatok. Ó, szegénykék. Still smoking. They can't have been gone Füst, long. úgyhogy nemrég mehettek el. Oké. Itt is van valami. This is goblin metal. Seems out of place in a poacher camp. I should tell Poppy about it. Jó, akkor most már beszéljünk a Poppyval. Hol van? Ott van. Még mindig azt az egy valamit vizsgálgatja. Anything interesting? Poachers were here, all sorts of evidence. But I found something else. It's goblin made. I found goblin armor. Let's keep searching, but carefully. Merlin only knows what's going on here. I don't have a good feeling about this. Oké. Akkor menjünk Poppy után. How do goblin and poacher interests align? Gondolom szövetséget Down kötöttek. there. Definitely poachers. No creatures though. Ja, So ott a what are they izé. doing out here? Let's take a closer look. They won't Uh-huh. be happy to see us. Valami Should nagyon we use dolgoznak. disillusionment? Or perhaps a less discreet approach? Hard to say from up here. Let's get a better lay of the land. Én nem is tudok kiábrándító bűbájt. Na mindegy, menjünk le, az biztos. Készüljünk fel, mert itt... How did that? Protego! I haven't even. You're a bit dodgy with skills, aren't you, sweetheart? Protego! Há, arrébb akartam menni, esküszöm. Hol vagy? Ott van még. Á, valamelyik megfogott. Merlin, you'd think they were guarding No. the minister for You want- magic himself. What is going on here? Oké. Only one way to find out. Ugye az a következő feladatunk, hogy lépjünk be a sátorba, csak itt össze szeretném előtte gyűjteni az összes cuccot. Ahogy látom, szükségünk lesz a javító varázslatra. Ja, amúgy az első 6 Merli próbája az megvan, viszont nem nőtt semmivel se a tárhelyem. Annyi, hogy most előről számolja, most 13-at kell, vagy nem is tudom mennyit. Revelio. Pedig azt hittem, hogyha legalább valamennyit teljesítek, ami ott ki van írva, akkor majd valamit.
növel, de amúgy semmi. Nem volt. Na lépjünk be a sátorba. What in Ez egy elvarázsolt God's name? sátor, és ez egy sárkány. Dragons! Sárkányokat harcoltatnak egymással. Vagy sárkányviadal, vagy valami ilyesmi. De szemetek. It's a dragon fighting ring. This is Hauntel Hall. Mennydörgő csarnok. And the secrecy. No wonder the poachers were in Hogsmeade so much. Likely taking bets and spreading the word, given how crowded it is here. How could they possibly enjoy this? The centaurs have every right to be disgusted with wizardkind. There must be more dragons here. The poachers are far too greedy to run a fighting ring with only 2 dragons. We should take advantage of most eyes being on the fight and look around. But be discreet. You especially can't afford to be spotted. Ó, hát ez nekem nagyon jól megy ám. Hol van a izém? Oh, that's brilliant idea. Köszi. Ja, csak nem mindig működik. Mármint úgy értve, hogy... nem tudom, merre menjünk. Arra fele kéne mennünk. De ha én most őt megtámadom, akkor valószínűleg észre fog venni mindenki. Aha, jó. Jó, arra nem tudunk bemenni. Nézzünk szét erre. Itt nincsen semmi. Have you heard from your family? Aha, Has ezek either a of your koboldok brothers amúgy come mindig round to észre our way of tudnak ám thinking? menni. Will they join us? They say we go too far. The violence isn't going to get us what we want. I say, if every Azok last hát wizard is találna. run through with a blade, the violence is going to get me precisely what I want. Sickens me to work alongside any of them. Don't know how Ramrock's stomach's being near Rookwood. Foul beast. Not much longer now. Jó, menjünk itt Soon fel. our necks will be out from under wizarding boots. Ó, ott is van egy gyönyörű hipogríf amúgy. Na mindegy, menjünk erre a feladatunk felé. Did you hear those goblins? Ramrock and the poachers must be working together. Poppy, something's going on behind you. What's going on down there? Mit csinálnak azzal a sárkánnyal? Fehér bosszantják? They must have only just captured her. She's putting up quite the fight. Not a fair one, though. Not with her chained up like that. Let's even her odds, shall we? Most ugye viccelsz, hogy nekünk itt harcolnunk kell. Oké, menjünk a fogjulejtett sárkányhoz. Várjatok. Erre. Look, they've got a dragon egg. Hebridean from the looks of it. We can't leave it here, not with the plans they likely have for it. Azt mindenféleképpen felveszi. Azt is begyűjtjük. Nem én sétálok amúgy ilyen lassan, hanem Emma. Na, végre begyorsult. Na, szabadítsuk ki. Szerencsétlen. Amúgy belejöttem, annyi zárat törtem fel a pihenőbe, hogy hú, sárkántojás. Azt eltegyem? All Jó, right, I have the eltettük. egg. Ready. The elements of surprise will only buy us a few seconds. Let's make them count. Akkor menjünk? De jössz te is? Careful! Ramrock will want his dragon intact. Don't think you'll get it out of here.
Sziasztok! Szeretitek a mandragórát? Köcsög. Ezt vegyük fel gyorsan. Így. Jó, meg vagyunk. Oh. You're the one we're looking for, and you brought a friend. De nem téged akartalak, baszki. Hát ez mi alakult át? Vannak ám itt sokan. Nem már! Nesze! Mi az ilyen tűzizét csinált ide? Jó, még itt van ő. Gyere csak ide! Új, de fog csinálni ezt, igen. Jó. Most remélem jól csináltam. Na? I suppose we'll find out. Hát csak... Ó, baszki. Remélem ki szabadul és rájuk támad. Tüzelt szét őket. Úgy. Fújj szét. Az is jó, megeszed. Jó étvágyat. No, ne bántsátok őt. Ügyes vagy, ügyes sárkány. Na, mi segítettünk. Csináltunk neked utat is kifelé, látod? This way. Na, hát egy sárkány megmentettünk. Az is több, mint a semmi. That was a Hebridean black. I'm guessing the egg we have belongs to that dragon. Na, van egy tojásunk is. I don't think she knew they had her egg. She wouldn't have left without it. What now? She didn't exactly leave us a calling card. I don't know. Nothing about this day was expected. Not the goblins, and definitely not the fighting ring. The last thing I planned on was a dragon egg. And the poachers saw us, which cannot be good. Ja, megkérdezem, mit tegyünk a tojással, de... Since the dragon we freed flew off, does that mean we get to keep the egg? I'd much rather we have it than the poachers, at least for now. But I don't think we should keep it indefinitely. It'll be hard hiding something like this from Professor Weasley for long. Jó, hát menjünk We aren't innen. helping ourselves standing here. Let's get to safety. We can sort this out later. You're right. If there's anything the poachers are good at, it's tracking their prey.
and right now we're it. Be careful, won't you? I shall see you back at the castle. Na, szupi. Ez is megvan. Itt akkor elméletileg nem hagytunk el semmit. Úgyhogy akkor menjünk szépen. Nézzük meg hát, hogyha felad nekünk itt egy másik küldetést. De még egyelőre csak mellékküldetéseink vannak. Ha nem fog bejönni főküldetés, akkor erre fogunk menni. Itt Dick kért meg minket, hogy mentsük meg ezeket az állatokat. Ugye kell szereznünk egy nőstént, meg egy hímet, ugye, és akkor megmutatja nekünk, hogy hogyan lehet őket párosítani és szaporítani őket. Úgyhogy meg látom, hogy majd vásárolnunk kell egy tenyészkarám idéző varázslatot. Oké. Akkor tudjátok mit? Kijelölöm a falut, és akkor valahol itt van. Aha. Itt lehet megvenni a varázslatot, elmegyünk, aztán hát, hogyha addig kapunk valami főküldetést, ha nem, akkor a mellékküldetésen fogunk menni. Amit a Dicktől kaptunk. Tessék, előbb mondtam. Jó, mindegy, most már azt a valamit, azt megvesszük. Aztán megnézzük, mit akar Weasley professzor. Itt, valószínű. Just let me know if there's something in particular you're looking for. Jó napot, jó napot. Miért ide lépek? Na, nézzük. Nem kell nekünk állatetető. Ez kellett, ez a tenyésztő karám. Igen. Akkor őt megvesszük. Nothing like finding just the right thing. Nézzük meg, hát van még itt valami. Ugye az a baj, már beállítól asztalunk, meg ilyeneket nem lehet lerakni. Gondolom csak akkor, hogyha veszek még. De most annyira nem. Viszont amiket kaptam, most cuccok, azok szerintem mind rosszabbak, úgyhogy azokat eladjuk. Volt, amit találtam, olyan ruha, ami már szép sárga. De úgy voltam vele, hogy most már itt az idő, hogy kicsit fölfejlesszük magunkat. Úgyhogy vettem egy pár sárga ruhát. Meg is mutatom nektek. Elméletileg most mindenem sárga. Látjátok, mindegyik legendás ruhám. Amúgy már ilyen sok pálcamarkolatot találtam, ugye, hogy kóboroltam, meg mindenhol voltam. Na, akkor nézzük meg a küldetéseket. Itt van Weasley professzor. Ó, fogunk egy átalakítás bűbájt kapni. Jelöljük ki. Jó. Akkor nézzük haza, hova vezet minket ez a feladat. I wonder what Merlin would think of the wizarding world. Bírom ennek a hangját, mikor beragad. Na, itt kell valahol. Akkor jelöljük ki ezt, és jöjjünk ide. Oké. Valami lapokat kell összegyűjteni. Minden tudó útmutató. Ezeket amúgy néztem, ezeket ilyet lehet csinálni vele, így felhúzni. Nem jöttem rá igazából. Itt lent van egy ilyen kis rajz, valahol itt volt, esküszöm, de lehet a másik végén.
Megmutatom csak nektek. Itt látjátok? Hogy ugye 1, 2, 3, 4. Na hát én ebben a sorrendben próbáltam őket aktiválni, de megmondom őszintén nem nagyon láttam, hogy bármi is változott volna. Oké. Gondolom ide kell akkor bejönnünk. Ez a föld alatti kikötő. Na itt még nem voltam. Na most megint egy úgy helyre megyünk. Szuper. Oké. So this is the underground harbor. Ott van egy, már látom. Ó, várjatok. Az 500 zsuska. Ne vicceljetek. Felvesszük. Oké. Na menjünk a másik oldalra, mert ott volt a papír. Itt láttam valahol a csónakoknál amúgy. Ott van. Oké. És akkor még egy kell valami átváltozós részről. Milyen menő lépett be oda a liftbe. Na, és az hol van? Milyen rendes, hogy még mutatja is. Oké, akkor itt le. Amúgy nagyon érdekes volt, mikor Sebastiannal meg a... nem is tudom, hogy hívják a barátját most hirtelen. Vele elmentünk ugye a Mardekármarra zárt titkos szobájába. Több ajtót is ki kellett nyitni, ami pártaszul kellett beszélni. Ugye a barátja azt tudott pártaszul, hogy ő beszélt, és... Professor Weasley asked me to find should be around here somewhere. És voltak ilyen kígyós szobrok, és rajta kellett tekerni 2 mintát, de egyszerűen nem jöttem rá, hogy milyen mintát. Aztán olyan sötét volt, képzeljétek el, vakszememmel megtaláltam, hogy mindegyik ajtónál volt egy jel, és azokat kellett beütni. Viszont ha nem időben csináltad, akkor a kígyó szobor rátámadt. Úgyhogy nagyon jó volt. Na. Remélem jó fele megyek. Oké. Revelio. Looking for the book Intermediate Transfiguration. My mother would like to speak with me. I believe she has learned about some of what we Most ezzel a lányjal kell beszélnem, vagy csak itt útban van a könyv miatt? Na, beszéljünk vele. Professor Weasley asked me to get something from that book. Ja, akkor ezért kell vele beszélnünk, hogy adja oda. I'll give you this book if you humor me by answering a few questions from my quiz. Quiz? Some people call bits of knowledge trivia. I would argue that no knowledge is trivial. Hence, I have created a small quiz, just for fun, focusing mainly on the lore of the wizarding world. None of the other students will try it, no matter how many times I ask. They all say they have enough with schoolwork. Ugh, they don't value knowledge the way I do. Surely you're interested. I'll even start you off with a few of my easiest Persze, én questions. nagyon szeretem a kitalálós kérdéseket. Na. A quiz sounds like fun. Splendid! Just a few questions, and then I'll hand over this book. Okay. Let us begin. Remélem tudom rá Before választ. the invention of the golden snitch, which magical creature was used in a game of Quidditch? Hát ezt honnan a... tudjam. Nem tudom, ez olyan annak hangzik. Correct! Na, jók voltak a Snitch was first megérzéseink. introduced to Quidditch in 1269 by a wizard named Barbarous Bragg. Sadly,
They're thought to be extinct. Remélem ugyanilyen jó kérdésem Which lesz. potion is commonly referred to as liquid luck? Folyékony szerencsét? Felix, azt tudom, hogy ez. Felix Felicis. Well done. Na, ezt Since tudtam. it makes the drinker temporarily lucky, Felix Felicis is a banned substance in all organized competitions. The tale of the three brothers involves which magical artifacts? Na, ezt is biztos tudom. Halál erekjéi. The Deathly Hallows. Correct. According to Beedle the Bard, the Deathly Hallows consists Na, of the hát Elder akkor csak Wand, az the első Resurrection kérdésnél Stone, and voltam the úgy, Cloak of hogy Invisibility. nem feltétlenül Which tudtam, board de in ezt Quidditch is the ráéreztem. largest? De ez már 4 kérdés. Melyik labda? Melyik labda a legnagyobb a Quidditchben? Hát a cikkesz az biztos nem, mert az az a kis repülő valami. Szerintem a gurkó. The Bludger. I'm sorry, but the correct answer was the quaffle. Van még When egy a placer esélyem. throws the quaffle through one of 3 hoops in a Quidditch match, their team is awarded 10 points. True or false? Polyjuice potion allows the drinker to change species. Mi van? Igaz vagy hamis? 100 filé fűzet lehetővé teszi, hogy fajt váltson. Hát azt nem tudom, hogy fajt. Embert változtathat, külsőt. Legyen hamis. False. Correct. While Polyjuice potion can be used to change things such as age or race, it cannot be used to change species. Well, I suppose this has gone on long enough. I'll put the book back on the pedestal now. If you're inclined to test your knowledge again, I have plenty more questions I could ask you. And I won't be giving you any more easy questions either. The next ones will be more difficult. Hát most nem szeretnék, add a könyvet. I don't have time for a quiz at the moment. Let me know if you change your mind. Can we meet at the Three Broomsticks? It may finally De be most safe miért így since nem we adja rescued the oda a dragon from könyvet? Hall. Ó, baszki. Want to test your knowledge on some more difficult questions? I'd like to answer more questions. What governmental body directly preceded the Ministry of Magic? Nem tudom. The International Confederation of Wizards. No, that's incorrect. The answer was the Wizards' Council. The Wizards' Council disbanded in De okos 1707 vagy. after the creation of the International Statute of Wizarding Secrecy, which required a more structured government to support its enforcement. Which dragon breed is the smallest? Azt tudom, hogy a filmben volt az ukrán acélhasú, annak olyan ismerős neve. Fogalmam sincs. Legyen The ez. Antipodean Opale. No, I'm sorry, but the answer was the No. Peruvian Vipertooth. Though the Vipertooth is the smallest breed, averaging at around 15 feet in length, it is also the fastest breed and feared for its venomous fangs. Who Milyen kis founded the tréber vagy, village hogy of te mindent Hogsmeade? tudsz. A falut? Hát szerintem ez. Hengist of Woodcroft. That's right! Na, It is egyet tudtam. believed that Hengist used the Three Broomsticks Inn as his home. The hide behind was accidentally created by crossbreeding a ghoul with what other magical creature? Jó, hát baszki, egyre nehezebb kérdéseket tesz. Honnan a tökömből tudjam? A Lethervold. That's incorrect. The answer was a demiguise. While the hide behind has the power of invisibility, those who have seen it have described it as a tall, thin monkey with silver hair. What is the only spell known to repel a Letherfold? Nem értem, mi ez a hó. Jó, van, The akkor legyen Knockback ez. Jinx. Actually, the answer was the Patronus charm. Tudtam, baszki, The hogy az only known kellett volna. survivor of a Letherfold attack was a wizard named Flavius Belby, who was on holiday in Papua New Guinea at the time.
Who published the law of elemental transfiguration? De ez honnan? Most őszintén, honnan kéne? Itt tartsak magam mellett egy Harry Potter quiz, kis okost, vagy mi? Hát nem jártam én a Harry Potter iskolába, vagy Oxfordba. Evangeline Orpington. That's incorrect. The answer I was looking for was Gamp. One of the Jaj, principal nagyon exceptions örülsz, to hogy nem Gamp's tudom a law is that válaszokat, food cannot igaz? be conjured, though it Szemét. can be summoned. What does the Hogwarts motto translate to? Knowledge is the real magic. No, the answer was never tickle a sleeping dragon. In Latin, the Hogwarts motto is Draco dormiens nunquam titilandus. Which magical creature is the only one known to produce eggs through its mouth? Hát nem hiszem, hogy a baziliszkusz. Nem tudom, legyen ez. Úgyis azt mondja hamis. The correct answer was the rune's paw. According to Parselmouths, each of the rune's paw's 3 heads Jó, serve a hagyd már different abba, function. aztán kész. The left head is the planner, the middle is the dreamer, and the right De is the látjátok, nem adja oda Where is máskülönben azt a Ilvermorny rohadt School of könyvet. Witchcraft and Wizardry located? Ó, tök mindegy, mit válaszolok. Well done! The American school was founded in the 17th century by Isolde Sayre and James Stewart. What is the most powerful love potion known to wizard kind? Azt hiszem ez. Elixir to induce euphoria. Incorrect. The answer was Amotentia. Amotentia smells differently to every person, according to what they find attractive, such as dusty book covers or... Are you interested in continuing on to the next round? They're my most difficult questions. Jó, akkor nem csináljuk meg a professzornak a szarját. Hát én nem fogok itt állni órákig azért, hogy azt mondja, hogy hamis, meg okoskodjon itt nekem. Ó, bazd meg, nem is kellett volna beszélni. Nyomorult. Csöves kukorica, bazd meg, olyan okos. Miért nem ő a professzor? De ezt is úgy megírták, öcsém, honnan a tökömből kéne tudnom ilyen kérdést, mert az, hogy olyan kérdést rak fel, amit esetleg a filmbe vagy a könyvbe mondjuk olvas az ember, azt mondom, hogy jó. De ilyeneket honnan a tökömből kéne tudnom? Felcseszt az agyamat a önelégült mosolyával, amikor azt mondta, hogy hamis. Na. You have a new spell to teach me, Professor? Yes, the transformation spell. But first, I'd like you to carry out a couple of tasks most which will végeztem help el. you to complete your field guide. Attend my transfiguration class once you've done them, and we can begin the lesson. Oké, akkor még mindig el kell neki végeznünk valamit, és akkor részt kell vennünk napközben átváltoztatás tanórán. Viszont ugye az gondolom itt lesz nála, nem? Aha. Csak mulasztjuk az időt. Kell a térképünk. És akkor itt tudjuk mulasztani, hogy nappal legyen. Crossed wands was so much fun, wasn't it? És akkor itt is vagyunk. Az a kislány de felidegesített. Settle down, settle down. Transfiguration, as you may be Homore. Ja nem, mi volt az, amit a Ron elrontott? Nem jut eszembe.
we needn't be daunted. Almost anything can be transformed if you can just perceive the potential within it. As I see in all of you, tremendous witches and wizards, every one of you. Or it could just be my eyesight. Now, you all know what to do. Ugye a patkány kellett átváltoztatni pohárrá, de már nem amit eszembe, mi volt a varázslat neve. Na, menjünk. Ennyi, átváltoztattuk. Beautifully done. Class is dismissed. And remember, now is not the time to ease off your tényleg valami study. olyasmi volt. OWLs will be here before you know it. De beszéljünk a professzorral. You wanted to discuss my progress so far this term, Professor. I did. You seem to have had no trouble in getting up to speed. And frankly, excelling in your schoolwork this year. Thank you, Professor. The extra assignments have been helpful. As I suspected they would be. Now, it seems you've been making good use of the opportunities presented by your field guide. Of course, the guide isn't the only measure of success. Deke tells me you captured a unicorn and brought it back to the Room of Requirement. Protecting so rare a beast is an accomplishment of which you can be quite proud. Thank you, Professor. I will say I'm especially impressed with all you've accomplished in light of the rumors of your extracurricular activities. Was your visit to an ex-aura in Upper Hogsfield connected in any way to Professor Fig? I can't begin to imagine what that was about. Hát, én nem tudom. Not at all. I was merely interested in learning more about the Aura program. I saw Professor Sharp's Aura badge and was intrigued. I see. I admire your penchant for learning, but do remember that your classwork and field guide are designed to educate you thoroughly. It'll be the end of the year in no time, and you'll want to be well prepared for your OWLs. Tudjuk, a rendes I'll bíbá és provide a fokozat. final assessment at that time to ensure that you're ready for your exams. Until then, well done. You are dismissed. Na, If you akkor wish ezt to practice the megcsináltuk. spell you just learned, the training dummy is available. Ja, gyakorolhatom a varázslatot? Na, akkor tegyük ki, aztán próbáljuk ki, hogy mivé változik át. Hol van? Várjátok, mert vak vagyok, itt van fönt. Most rakjuk erre. Na. Hordó. Glad to see you are paying close attention to my demonstration Jó. of the transformation. Akkor majd ellenségeimet átváltoztatom. Since our visit to Feldcroft, something dawned on me about Na, the trip to jött a Sebastiantól is egy levelünk. Nézzük meg, mit szeretne Sebastian. Lehet, hogy talált valamit. A bánya árnyékában találkozz Sebastiannal. A bánya bércénél. Oké, ha mutatod az utat, hogy merre van ez a bánya bérce, én elmegyek. Biztos talált valamit a könyvben. Ó, és itt van Lodgok is. Gondolom ő is beszélt már Ranrokkal. Úgyhogy utána meg majd oda fogunk menni valószínű. Hogy beindultak itt a dolgok. Várjatok, ott megcsillant egy olyan izé. Ezt meg akarom csinálni. Oh dear, I shall get in trouble. Jaj, nem ezt akartam, várjatok, mert... Ez. Mindig összekavarodok komolyan, hogy mit akarok nyomni. Oké.
Bemegyek a fagyos vízbe. Várjatok, nagyon messze van amúgy Sebastian, mert akkor nem futok. Ó, igen. Na. Nem baj. Oda el tudunk utazni. Gyors utazással. És akkor egyből közelebb lesz. Kíváncsi vagyok, hogy mit talált. Valami olyasmire emlékszem a könyvből, hogy valami fiolát, valami üvegcsér fiolátról beszélt a könyv, ugye Mardekál Malazár, és azt mondta Sebastian, hogy lehet, hogy a segít majd a testvérének,